Hogy mindenkinek ez kép, de pacific, és hát ugye ez a menünek a képe, de ugye mit is látunk, ugye tudom még én mozgatni, és így magától pedig forog. Ugye ez itt a, hogyha kicsit rá, még enged rá is nagyítani, ugye ez a kis hajókánk, amivel megáll a forgása, rájövök a betűknek vannak. Ugye itt vannak a vízben a kis halcsapdák, itt a kertünk, hát ennyire lehet így rá. Ja, én is ott állok, meg ne bolonduljak már, ott állok fehér ruhában. Őrület. Jó pofa dolog egyébként, tehát tényleg ilyen élőkép. Na, akkor itt is vagyunk, és... És hát pedig ott úgy néz ki a dolog, hogy most ugye reggel van, mert ugye aludtunk. Ugye a napocska az most kell fel arról, mert elvileg úgy kell, hogy legyen, ugye itt van a, ugye ez éjszak, és ez pedig kelet, tehát most kell fel a napunk, ugye úgy hagytuk abba legutóbb, és hát az a felhő, ez pedig határozottan jön. Na, akkor megnézzük, hogy ezek itt hogy állnak, ez 83%, ezt majd egy kicsit el kell tölteni, ez már 40 százalékban a répa már kinőtt, mondjuk hát épp látszik valami belőle, rendben van, hogy a répa az lefele nő a földbe, és kifele csak egy kis zöld, de a kukorica az meg nyilván felfele nő főleg, és a gyökere egy kicsi, és szerintem ez 12%-os, akkor itt van a kenderünk, az is most már 12%. Szóval kíváncsiak rá, mert jól fog kinézni szerintem. Viszont ezzel a felhővel, ez pedig nagyon jön ez a felhő, akkor nézzük ezt 100-100 hordókat, egy kicsit itt át kéne. Az is 100 a sarokban, oké. Okay. Ez egy tök üres hordó itt. Oké, okay, ezt ennek örülök, ezt hát egy is egy hordó elég nekem ahhoz, hogy én itt, hogyha esik az eső, egy hordó végül is elég. És jelenleg üres. Na, jól van, nagyon jól jön. Hát aztán persze lehet, hogy szívunk, és ez nem is esőfelhő. Mert ahhoz meg elég kicsi, de hát attól még jöhet a többi. Na mindegy, én kitettem ide, aztán majd meglátjuk. Na nézzük a halacskáinkat, mert ezt sose lehet tudni, hogy hogy van. 50%, az azt jelenti, hogy U betűvel veszük 50 darab, ha, 5, 5 darab hal van bennem, 50%. Ez is. Oké. Okay. Akkor ebből is ki. Hát éjszaka úgy látszik, hogy gyűlt benne egy kicsit. Na jó van, megnézzük, hogyha most ezekből, nem tudom, hogy melyikbe kéne tegyek. Most úgy néz ki, hogy ugye 29, 40, 30. Most egyet beteszek. A legutolsóba tette bele, tehát a 32, akkor ebbe is teszek bele. Még. Most 30. Hát most ez úgy néz ki, hogy ez 31, ez 32. És így most 90%-os. Na mindegy, ezt is beledobom még. Oké, és akkor mi van akkor, hogyha... Volt egy sózott halam, azt meg beleraktam a izébe. Ez belerakta. Ez képes belerakni egy sózott halat. Hát ez pedig tuti. Itt volt nálam egy sózott hal, hogy majd. Én ezt nem értem. Yeah. Ez komoly. Ez komoly a sózott halamat? Jöcsém. Na, menjünk megnézzük azt a só kérdést is itt. Van itt megint só? Van. Sózott halamat belerakta. Hát komolyan, azt megenni akartam. Ez hogy képes ekkora... Na és akkor
28-30, megnézzük, hogy és melyik a homok kíváncsiságból, azt mondjuk, hogy 20, 28, 38, 34, igen, a legelsőbe tette bele. Így most mindegyik ilyen 30-valány százalék, ez így tök jó. Akkor még ide is teszünk egy kis homokot. Hoppá, hogy. Akkor ide is teszünk. Igen, akkor most már ez is, most tök jó az arány. Tehát most ugye 33, 36, 29, jó, és akkor ebből most kivettük belőle viszont, vettünk ki belőle trágyát, vagy komposztot, vagy micsodát, és akkor elkezdem öntögetni rá. Ez hogy áll a 100? Jó. Még mindig? Jó. És itt van vége szerintem. Jó. Hát igen, egy kicsit a folyadék szint, hát az most várjuk az esőt, hogy legyen, és akkor jó, ebben meg már nincsen. Vegyek kiből, mindegy, kivettem. Oké, ez 100. Hát nem tudom, olyan, tényleg úgy néz ki, mintha jönne a felhő. Mármint, hogy a felhő az jön is, csak várnám, hogy eső is legyen vele. Ebben ugye nincs, de ott az alsókban nagyon sűrű, tehát sűrű a felhő. Sűrű a felhő, szóval. Hát visszatenni már gondolom nem tudok. Hát nem. Ja, tele van ezért. De visszatenni már ugye nem tudok bele, úgyhogy jó. Ezt az nem tudom, hogy mi történik, hogyha mondjuk eső beleesne, úgyhogy én szerintem szerintem ide teszem. Majd meglátjátok, úgyhogy meglássam, ne felejtsem el. Dörög a dörög a dörög a. Ez az. Ez az. Na ez már felhő. Ezt már szeretem. A napocska az meg már kész felment, oké. Hát itt azt hiszem, hogy nincs sós víz, nincs egyikbe se, úgyhogy hát szerintem ez így jó. Jó, ezeket viszont ez most jó meg fogja öntözni. Ez az esős hangulat, ez ahogy. Ez ugye ezt a hangulatot, ezt az esős hangulatot, ezt nagyon jól átadják, ezek a fényviszonyok, ahogy változnak. Aha, nagyon jó. Jó, hát most én gyűjtögetek még vizet, mert jó, hát kell az útra, mert hát ki tudja még, hogy mire, viszont ugye az, ami nekem nagyon lényeges, hogy ezek. Ezek hogy állnak, mert ez 86% meg ilyen. Hát gyűjtögetünk. Főleg ezekből a kicsikből szedegetem. Van, amik meg már olyan, mintha tele lennének. És van, amelyikben meg alig van.
Hát jobb lenne valami kis csorgató, valami lenne, és nem kéne itt vizélni vele, de hát mondjuk, jó, hát ilyenkor örül az ember, hogy akárhogy is, de mondjuk lesz egy kis víz. Némelyik tényleg már tele van. Nem véletlenül kezdtem én el így hamarabb csinálni. Ezek egy kis fél literesek ezek. Ezek a kókuszok. Nem tudom élvezni az esőt, hogy úgy nézzem az eget, vagy stb., mert gyűjtögetnem kell, nem tudok mit csinálni. Még mindig bírja, van még benne? Ha valamelyik már többször megtelt, hihetetlen. Na, kezd el állni, de... Ezt akkor valahova beöntjük. Abba tudunk önteni. Így, ez tele van. Az 90. Ez most üres elvileg, ami a kezemben van, és akkor még... Még akkor ezekbe összeszedjük a mi nagy részét, a többit. Hát remélem, hogy most igazából ez a kert az, ami érdekes, már nem is annyira, mert én szerintem már van annyi vizem, hogy több száz liter van ott már, hogy el tudok indulni az útra, nem is, nem ez a kérdés, csak tényleg a kérdés csak az volt a múltkor is, hogy hogyha nekem ebből az összegyűjtött vízből kellene öntöznöm, annak úgy nem örülnék, hogyha azt úgy el kéne öntözgessem a nehezen megszerzett vizeinket, de azért, hogyha így az eső áztatja meg, hát annak azért jobban örülök. És akkor mellékesen még én is szerzek egy csomó vizet, tehát azért az úgy sokkal jobban jön ki minden. Úgy tele van itt minden. Azt nem is tudom, hogy csináltam ezeket a direkt vízgyűjtőket, tehát ilyen teknősöket kellett hozzá ölni, teknős páncél, meg minden, és igazából nem tudom, hogy én úgy nem látnám azt, hogy az olyan fú, de az mennyi. Hát én lerakom ezeket a kókusz ugye fene héjakat, aztán szerintem többször körbe röhögi azt a teknősös valamit. Hát itt azt hiszem, hogy ezek így megvoltak. Hát szerintem meg. Na nézzük, hát ezekben is minimális van, majdnem 2 liter, de hát mi az? Hát mi az ahhoz képest? Na nézzük, akkor azt mondja, hogy ebbe ez 96, ez 100, ez 46. Na 100. Össze-vissza töltögeti egyik helyről a másikra, hát hihetetlen amúgy, hogy töltögeti mindenhonnan, egyik kézből a másikba. Jó, hát ez még üres, úgyhogy ha esetleg még úgy adódik, hogy de nagyon sok volt, hogy valamelyik szigeten ott hagytam egy üres hordót, mondjuk az tény. Az itt van, azt hiszem, itt valamelyik szigeten hagytam egy üres hordót, de mondjuk már nem is annyira lényeges. Itt igazából már ez az egy, ami még üres, a többi az meg már vagy tele van, vagy majdnem tele van, tehát
Na, úgyhogy én szerintem tök jó. Na, és hogyha ezeket megnézzük, ezek is úgy állnak, hogy ugye 99%-osan van trágyázva is, meg öntözve is, úgyhogy... Hát úgyhogy ennyi. Ezek is közben itt készül még a komposzt. 92, 95%. 29, egy nagyon picit, mint hogyha lejjebb ment volna, és akkor lehetne halat. Hát jó. Hát ilyen szerves anyag kell bele nagyon. Úgy néz ki, hogy ez megvan. Hát akkor én ezeket meg ide kiakasztom, hogy a többit azt, sőt, hát ezek is úgy látom, hogy itt kész lettek a halak. Hogy az lehet egyébként, hogy nyers hal volt. Még az is lehet, hogy az a hal, az amit azt gondoltam, hogy ja, meg is nézzük. Hát így ránéz, de hát ránézés is van különbség, mert ugye ez a szárított, ez pedig a nyers. Akkor csak elképzelhető, hogy az mégse volt még besózva az, ami ott nálam volt. Ez milyen? Ez is szárat. Jön megint az eső. Hát ez pedig jön. Ez pedig jön. És ezeket levettem innen az éről. Hát ennek nagyon örülök, hogy sikerült levegyem. Akkor ezt ide vissza, meg ezt is. Jó, mert ezek itt a... Ezek már szárazok. Ja. Jó, hát akkor ez még vissza. Vissza az egész. Hát vissza az egész. Akkor lesz még egy kis... Esős évszak beköszöntött. Hát hurrá! Jó, hát ez a hordónk még üres, úgyhogy ezt is telerakjuk, onnantól kezdve nem kell többet hordózzak. Olyan, mint hogyha ezek a poharak telnének meg a leghamarabb. Aztán ugye még ezek a kókusz, az ami még gyorsan megtelik. És pont az, amit meg direkt van vízgyűjtő, na azt telik meg a legrosszabbul. Az meg valahogy nem akar. Direkt csináltam, de ugye a játékban nem létezik ilyen, hogy harmadgyűjtő vagy valami, szóval itt csak ha eső van, akkor tud vizet gyűjteni, pedig ez annyira hülyeség, hogy mondjuk lehetne egy vízdesztillátor, hát ugye más játékokban is, a Stranded Deep-ben is, meg egy nagyon sok játékban, hát de a valós életben is igazából, és nekem vízre lenne szükségem, akkor és sós víz van körülöttem rengeteg sok, hát akkor minimum az lenne, hogy fognám, akkor forralnám a vizet, a párát ugye lecsapolom magamnak valahogy, valami úton, módon, és akkor lenne vizem. Tehát olyankor is, amikor nem esik az eső, de hát de tényleg hát víz van körülöttem rengeteg sok. Szóval ebben a játékban miért nem csinálták meg, hogy
Akkor nem kéne itt tökölni, de hát ilyenkor a nagy random dolog várni, hogy na, mikor fog már esni az eső. Igen, mert itt vannak évszakok. Hát valahogy a menüjében láttam, lehet állítani is, hogy hát nem tudom már, szóval, de van, és az évszakok, ahogy változnak, csak hát ugye itt nem tél van, tehát hó nem fog esni, viszont van esős évszak, száraz évszak, nem tudom én, hát, mint ahogy a trópusokon szokás. Úgy tűnik, hogy megteltünk, úgyhogy na még akkor annyi, hogy itt megpróbáljuk telerakni a 100, ez 87, opa, a 100, az is 100, akkor ez még, hát ez még nincs teljesen tele, úgyhogy hát ennyi, úgyhogy már nem is, többet nem akarok vízzel foglalkozni, most már csak inni fogom a vizet, most már nem érdekel tovább. Eshet itt az eső én nekem most már. Tele van minden hordom vízzel. Hát remélem, hogy öntözni nem fog kelleni, mert most már azt szerintem... Hát ezeket is én szerintem elrakom, vagy nem is tudom, mit csinálják ezekkel, vagy maradjon még kint, amíg én itt mégis hát maradhat, már legalább lesz mit igyak, akkor nem kell kókusz leveket inni. Na, és tele van? Nézzem már meg. Hát tele van. Hát ez pedig tele van. Hát ez pedig tele van, gyönyörű. Jó, oké. Hát ezt még egyelőre hagyom. Oké, hát akkor most viszont iszunk. Azt hogy is kéne csinálni? Hát így. Hát ennyi vizet nem tudok meginni amúgy, azt tegyük hozzá, hogy ez egy kicsit túlzás lesz. Jól van, hát ennyi. Ezek viszont szépen, szépen nőni fognak most már. Az 0,8. Na nézzük is, meg is nézem magamat. Hát szomjúság, az hogy van, hogy ez még 38, akkor még tudnék, mégiscsak tudok még inni. Ezt meg tudom inni? Ebből is tudok inni, mindenhonnan tudok. Az én gigámmal letöltök bármit. Ja, hogy nem is kéne nekem ezt felvegyem, mert így is tudok inni. Nézzük, hogy áll. Hát most a szomjúságom az már nulla. Jó, és akkor megnézzük azt, hogy ezt a halat, a só, igen, azt nem tudom, hogy vagy bejátok, ezt lehet, hogy le kell dobjam. Hát ledobom az összeset, vagy mennyit dobjak le. Mondjuk ledobtam 2 próbából, és akkor ezt nem tudom áttenni, jó. Oké, az sós lett. Ó, és akkor ezt én elvileg most megeszem. Igen, és fel is ment a só szintem 99-re. Oké. Ez nem tudom mennyibe fog kinézetre, de mondjuk oda van írva, hogy ez sózott, ez meg nem sózott. Egy olyan szempontból oké. Jó, ezt valahova... Hol tegyük a kaját? Akkor mondjuk tegyük fel.
Mi van, hogyha én ebbe bedobom? Igen, és ezt nem teszi egybe szerencsére. Hát jó, oké. Lehet, hogy van benne, hogy ne lenne. Igen, meg még összesen megint négyet sikerült kivenni belőle. Hát ide most nem tudom, hogy kell-e ebbe, mert hogy ez most oké. Hát akkor viszont kirakom ide. Kirakom a szárítóba. A négy darab van. Oké. Oké, akkor ott a négy darab. Hát most, hogyha most már nem izgulok ezért, mert elképzelhető, hogy ez megint egy eső lesz, de mondjuk már most úgy annyira nem érdekes, mert nincs hova tegyem. Szóval már ennek az eső kérdés, ez túl van tárgyalva. Ezeket még meg lehet inni. Hát legalább. Én ezekben nem tudom, most a vödörbe össze tudom még szedni, igaz? A vödörbe még össze tudom szedni, hogy ne párologjon itt el az összes. Még az annyit meg tudok tenni. Jó, hogy tele van a vödör. Szuper. Szuper. A vödör tele van. Nézzünk egy másik vödröt. Egy vödörre. A vödör az elvileg 20 literes, nem? Hát igaz, a hordó az meg 100 literes, tehát. Hát igen, mert ha így hagyom, ezek már lehet, hogy azért is van ezekben ennyi, mert hogy ez már párolgott, vagy nem tudom, szerintem már gyanús. De úgy, hogy én oda berakom, és nem a napon van, hanem ott bent, ott valószínűleg, hogy nem fog úgy párologni se. Hát jó, mindegy, csak még maradnunk kell még egy darabig, mert hogy még ez itt oké. Meg maradnunk kell még ugye egy darabig, mert hogy még a kert miatt itt. Na hát akkor van. Na. Van két szinte teli vödröm még vízzel, úgyhogy a szomjúsággal nem ez gond. Szerintem az éhséggel sem, mert itt közben szárítom a halakat. Jó, hát ez itt. Ezzel most nem nagyon tudok csinálni semmit. Ja, még ebbe is van még víz. Akkor ezt meg tudom inni? Kipróbálom. Én mindenhonnan tudok inni. Ne, ott van ú, drink. Megnézzük, hogy csinálom. Simán megittam. Másfél liter víz van benne. Már csak fél liter. Egy liter vizet itt simán benyomtam. Hát nagyon jó, bírom. És hát, hogy hol van pontosan? Lehet, hogy nem itt van. Lehet, hogy ez még amikor indítjuk a játékot, mert valahol láttam így arra vonatkozólag, hogy tényleg léteznek itt ilyen időjárás változások, de nem tudom már, hogy hol láttam. Vannak a skillek, hát az erő az már oké, a kitartás is, az úszás az még nem annyira. Vagy illetve a víz alatti úszás, a sima úszás, az oké. Futás, oké. Nem tudom, hova futottam, de az be van gyakorolva. Kraftolás, az csak kettes. Építés, egyes. Azt a többi az, hát itt van éhezés, meg Jézusom. Szárítás. Javítás. Á, nem tudom, azok meg ilyen nullásak, hogy miért, ezt nem tudom. Jó, hát ez már a következő nap fog ugrani, egyszerűen nem, tehát nem ugrik hamarabb, úgyhogy ez ilyen 12%. Aludnom kéne holnapig, és akkor fog majd ugrani egyet a
akkor fog ugrani egyet itt a növény. De hát most, hogy ebből ki, ez naponta 20%-ot megy, akkor az következő nap még csak 60%-os lesz. Hát jó lassan nő meg az anyja mindenét, hát jó sokat itt kell lenni. Elképzelhető, azt mondom, akkor nem, és a vizem már úgyis van, tök mindegy, én itt ki elafkolok én, aztán majd legfeljebb, és akkor videón kívül elafkolom ezt a pár napot, hogy nőjenek itt meg a növények, de vagy nem tudom, hogy annyira szép lehet, ahogy nő a növény, de hát olyan lassan nő, hogy hát nem egy látvány zoologi tácsorogni. Hát ezt kell rakosgatni, de most olyan durván, ugye egyharmadba van benne, ezért nagyon jók. Hát jól van elosztva körülbelül, úgyhogy hát ezt a kis trutyit ezt ráteszem még. A maximum ennyit tudok még most itt csinálni, mert igazából nagyon sok minden nem tudok. Hogy vagyom, 97, igen, ezek itt százasok. Ezeket meg utólag tettem itt, és igen, ezek még 0%-osak. De itt mutatja, hogy ez korn, ez kukorica, ez pedig ez a hemp, ez pedig a kender. És de ugye azt később ültettem, azt a sort, mert azt már utána lootoltam ott a szigeten valahogy, és akkor az később lett. Ja, jó, ez megint tele van. Hát jó, akkor ez csak azért, hogy ha esetleg esik, ne ázzon meg, de ezt ide teszem akkor, de megint vissza. Nem tudom, hogy fogok itt aludni majd, de most mindegy, jó van, úgy. Hát nem tudom, most tényleg ez egy ilyen próba most azért érdekel, hogy ez pedig, igen, 0,4, látjátok, hogy megy lemez, 0,5 volt. Most meg is iszom akkor, inkább megiszom, mint hogy ez 0,2, elpárolog. De elám, elpárolog a kis rohadék. És ezek is már csak 94-95%-os a locsolás. Szóval ezt, hogyha tényleg nekem ezt itt nem tudom hány napon keresztül, mert ezt, hogyha tényleg kiszámoljuk, hogy ez például itt 12%-os, és második nap után 12, akkor ez 6%-ot fog emelkedni nekem naponta, mert hát nem akarom elhinni, de hát akkor számoljuk már ki, hogy hány tizen, majdnem 20 napot itt kell majd nézzem, hát szóval azt nem tudom, hogy akarom-e, nem tudom, majd meglátjuk, hogy tényleg ez mennyire fog nőni, mert megvan adva neki tényleg minden, mert ott van a trágya, a víz, hát igazán nőhetne gyorsabban is. Ez elvileg gyorsabban nő, mert ez ilyen 20%-okat nő naponta, de így is lassú amúgy. Szóval nem tudom, hogy neki így hogy kéne, hogy csak hát, hogyha annyi napon keresztül nekem saját magamnak kell így locsolni, a saját vizemből, annak úgy nem örülnék. Szóval jobban örülök neki, hogy az eső áztatja. Nem tudom, mert néha kijön így a víz eddig, aztán képes megmeríteni nekem sós vízzel, azt nem szeretném, mert akkor abban már nem vegyül a sima víz. Hát jó.
Igen, mert vannak itt szép nagy hullámok most. Megint van. Át kell az útra, úgy tűnik, de nincs is már hova, nem tudok kirakni többet. Nincs több, de. Itt nincs. Jó, hát én örülök neki, mert ez a szomjazás, ez különben mindig gondot okozott, mert ez állandóan szomjas, szomjas, szomjas. Most az úgy rengeteg vizem van, és itt meg nem is párolog annyira, úgyhogy. Jó, hogy ez 10, azt mondtam, hogy 20 literes, ez kb. 10 literes egy ilyen csak. Igen, ez meg nincs teljesen tele. Hát jól van. Hát így nagyon nincs mit csinálni. Azt nem tudom, hogy csináljak-e. Ezek után végül is meg tudom azt is csinálni. Hát most tele van mindenem, akkor én mondjuk lefekszek aludni. Olyat tudok csinálni. És akkor átalszom. Azt mondjuk, hogy alszok egyet estig. Hát és akkor egy kicsit ezzel megpróbálom az időt pörgetni. Egy kis lustálkodás estig. Oké. És akkor mondjuk most újra, csak most meg aludjunk egyet hajnalig. Hát most már nem tudunk csak lustálkodni hajnalig. Ugye fáradtak már nem vagyunk. Rohadt nagy lustálkodást csapunk. Nem tudom, másfajta ágy is létezik, mert ugye ezt azt írja, hogy ez 120%, bár lehet, hogy tudnék a földön is aludni, az elképzelhető. És közben meg most meg éhes lettem. Megszomjas, jó. Mindjárt megnézzük, mert ez itt egy olyan hal, ami sózott. Akkor együnk olyan halat, ami sózott. Hát egyik, jó. Na és akkor most másnap reggel van, és most a másnap reggel érdekes, hogy másnap reggelre mi változott. Igen, ez 60%-os lett, hát ezt tudtuk előre, mert ugye ez 20%-ot emel. Ez viszont nagy. Hát ez nagy gáz, mert ez 12%-os maradt. Viszont valami fura dolog van, mert hogy. Vagy nincsen? Nem. 68% a víz. Aha. Hát, oké. Hát igen, kelleni fog majd. Ja, kellni fog majd pedig locsolni. Ezt nem ússzuk meg ezt a locsolás kérdést. Úgy látszik, mert ezek is 12%-os, mert ezek egyszerűen nem akarnak nőni. Egy harmad, egy harmad, egy harmad. Oké, hát tele van különben azért. Hát jó, nem tudom, hogy tényleg ezzel hogy legyen. Minden esetre. Ja, azt hittem, hogy üres. Ezek hogy állnak? Egy picit 10-ről 9,2, meg 8-ról 7,3. Nagyon picit párolgott belőle így is, de. Oké. Okay. Nagyon picit párolog belőle. Hát a föld, innen is párolog amúgy a földből, de csúnyán párolog. Ja, 99, jó.
12%-osak ez továbbra is. Jó. Ezek elindultak, hát mondjuk ez 12%, igen. Ez is 12%. Az hogy van, hogy sokkal később ültettem el, és mégis. Hát érdekes amúgy. Hát nem tudom egyébként, hogyha ez most így van, hogy ha esne rá az eső, akkor mi történik vele? Mondjuk most nem fog esni, ahogy elnézem, nem úgy néz ki. Hát igen, viszont ebből meg kéne. Ebből viszont megpróbáljuk megöntözni. Megöntözöm rózsavízzel, hogy ne hervadozzam. Hát jól van, most akkor ez ugyanolyan esővíz, csak éppen. Hát nem tudom, hogy ekkora. Hát úgyis csak elpárolok, már akkor ennyi erő, akkor inkább locsoljam meg, nem? Úgyis csak elpárolog ebből a vacakból is. Hopp, az utolsó háromra nem jutott. Oké, utolsó háromra nem jutott, azt még akkor. Hát meg iszok is belőle, mert nekem is kell egy kis. Oké. Akkor megnézzük, az utolsó háromra még dobok itt. Hol voltunk? Itt. Többi az jó. Úgyhogy én ezt vissza is viszem az árnyékba. Azért. Hogy állunk szomjúsággal? Hát még akkor iszok. Most nullára letoltuk a szomjúságunkat. Tele van minden holdó, úgyhogy örülök neki egyébként, így ilyen szempontból ellocsolgatom én, hogyha arról van szó, de ez most hogy állunk? 6 liter van még benne. Ezek meg itt közben kiszáradt. Ezek milyen gyorsan kiszáradnak? Érdekes, hogy ezek a növények meg nem akarnak nőni. Ez is már, ezek már mind kész vannak. De nagyon érdekes. Ezek a rohadt gyorsan elkészülnek, de közben a bezzeg, a kukorica, meg a répa, az nem. Na jó, hát akkor ezeket ide bele. Oké. Akkor azokat is beládáztuk. Hát jól van, ennyi most, de majd tényleg nem tudom, hogy hogy lesz ez így, mert hogy ez iszonyatos lassan készül. Ez 60, az továbbra is csak 12, de hogy ezek miért 12-ök, vagy illetve legyen ez 12, de akkor ez miért csak 12? Ez valami bugos a rendszer, én nem is értem, hogy ez itt hogy van. Ez miért csak 12, amikor annak már régen meg kellett volna nőjön, annak a kukoricának. Na jól van, hát rendben van. Rendben van. Hát még nem tudom, adok egy kis esélyt neki, hogy ebből lássunk valamit, aztán majd látjuk. De tényleg kíváncsiságból most már, hát legalábbis a répa, abból viszonylag hamar fogunk látni valamit egy pár nap után, mert ha kell, akkor átpörgetem. Majd ugyanúgy átlustálkodjuk, és akkor majd, ha máshogy nem, akkor úgy. Valahogy majd megoldjuk, hogy egy kicsit gyorsítsuk az időt. Szerintem majd átlustálkodjuk, és akkor valahogy megoldjuk, hogy ezek így nőjenek. Jól van, várlak majd benneteket legközelebb is. És hát igen, itt van a kis szigetünk.
További szép napot mindenkinek, sziasztok!